Makó rendőrkapitánya mutatja éppen az új kamerarendszer érdekességeit a marosparti település polgármesterének, Farkas Évának. A város frekventált területei és kevésbé forgalmas pontjai is láthatók a nap 24 órájában a több mint 200 kamerát működtető rendszer segítségével. A sajtótájékoztatóval egybekötött bemutatón kiderült, a fejlesztésre a 14 milliárdos szennyvízberuházásból különítettek el 85 millió forintot. De a rendszer nem csak a szennyvíz projekt értékeit, hanem a környezetüket is óvja a jövőben. Az egyik új szennyvízátemelő központot még tavaly törték fel, és az ott található értékes eszközöket elvitték, megrongálták az informatikai berendezések egy részét is. Ez tette szükségessé a beruházást. Azóta egy-egy objektumot és annak környékét 3-4 kamera véd. Ennek a 85 millió forintos beruházásnak köszönhetően 61 fix állású kamerát tudtunk elhelyezni csak Makó városában, és a térségben 5 településünkön, Apátfalván, Földeákon, Kiszomboron, Magyarcsanádon és Maroslellén további 59 fix állású kamerát tudtunk elhelyezni. A város már meglévő, eddig 102 kamerával rendelkező rendszerét bővítették így. A legújabb fejlesztést teljes egészében a magyar állam finanszírozta az említett pályázaton keresztül. Ezáltal most már 222 kamera figyeli a térséget, ezzel elősegítve a közbiztonság javulását. A beruházás által a lakosság szám arányát tekintve Makó Budapestet is megelőzve az ország leginkább bekamerázott városa lett. A polgármester azt is elmondta, együttműködési megállapodást kötöttek a makói kapitánysággal. A város használatba átadta a kamerarendszert a rendőrségnek, de a fenntartással, működtetéssel kapcsolatos feladatokat továbbra is elvégzi. Cserébe a rendőrség térfigyelő központot működtet. A rendőrök folyamatosan figyelik a kamerák képeit, így azonnal reagálni tudnak, ha valahol bűncselekményt észlelnek. Én bízom abban Makó város önkormányzata nevében, és hát természetesen a város első embereként, polgármestereként, hogy a közbiztonság, a makói polgároknak a közbiztonság érzete ezzel a fejlesztéssel, ezzel a kamerarendszer bővítéssel, illetve térfigyelő központtal még inkább optimálissá fog válni az elkövetkezendő időszakban. A város egyre bővülő kamerahálózata jelentős eredményeket hozott már eddig is a bűnüldözés területén. Még 2010-ben a regisztrált bűncselekmények száma 2500 körül mozgott, a tavalyi évben már 1052-nél zártunk. 1500-al csökkent a regisztrált bűncselekmények száma, ami azt hiszem, hogy egy nagyon jelentős számnak tudható be. És ez köszönhető természetesen a kamerarendszernek, hiszen a bűnmegelőzési szempontból nagyon nagy hasznát látjuk mi, és viszont emellett még bűnüldözési szempontból is tudjuk használni, hiszen több olyan bűncselekmény volt, amit a segítségével derítettünk föl. A rendszer további bővítését tervezik Makón. Az önkormányzat még ebben az évben újabb 9 millió forintos beruházással a bűnügyi fertőzöttség alapján további 9 helyre újabb kamerákat szerel.